Egy barátom megkérdezte azt, hogy ki vagyok. Nyilván tudta, hogy a nevem Lengyel Sándor, Los Angelesben élek, és sokat járok Magyarországra. Szemináriumokat tartok itt azoknak az embereknek, akik nagyban gondolkoznak abban, hogy az életük sikeres legyen és hasznos. A kérdése inkább arra vonatkozott, hogy miért teszem ezt. Hosszú folyamat következménye volt, hogy meglássam és felismerjem azt, hogy minden nap mi az, ami nekem kihívást, örömet és sikert okozhat. Mindenki keresi az útját, és mindenki az életében szeretne valamilyen eredményt, hasznosságot elérni. Az út nem más, és az útkeresés nem más, mint tanulni, figyelni, tapasztalni és haladni. Elfogadtam egy meghívást Grúziába, hogy vezessek egy expedíciót. Tanítványaim közül magammal vittem egy kis csapatot. Az út során láthatóvá tettem számukra azt a folyamatot, ahogy egy ember keresi a saját útját. Az első állomás Isztambul lesz, nem megyünk rögtön Grúziába. Akárhányszor hallgatom meg ezt a szöveget, akkor sem tudom megjegyezni, mindegy milyen nyelven mondják egyébként. Minden utazásnak megvan a célja, természetesen ennek az utazásnak is. Mondjuk egy csodát várok Grúziában. Nincsenek konkrét céljaim, majd jó megcélzok valamit. Van Grúziában egy szobor Batumiban, a tengerparton. Fémből van megcsinálva két szobor, egy férfi meg egy nő, és úgy vannak a lemezek egymáshoz illesztve, hogy így egybecsúszik a férfi meg a nő. És én ezt egy fél évvel ezelőtt kinéztem magamnak, hogy nem tudom hol van, de meg kéne nézni. Hát én is valami csodáért megyek Grúziába, bár több célom is van. Találkozások lesznek barátokkal, régi ismerősökkel, megismerünk különböző kultúrákat, megismerünk különböző tájakat. Én voltam Grúziában sok évvel ezelőtt, nem is tudom már mikor, még a magyar fotball válogatottal voltunk itt volt meccsünk, hát kikaptunk, de az egy külön sztori, de előtte megvertük őket alaposan. Találkozunk Boris Zolotov fiával, Denis Zolotovval, együtt vezetjük az expedíciót, együtt fogjuk bejárni Grúziának egy nagy részét. Valahol a fővárostól egészen le Batumiig, a tengerpartig, onnan fogunk visszafordulni Magyarországra. Tanárom Boris Zolotov atyai gondoskodással vezette az utamat. Fia, apja halála után 2 évvel kezdett hozzá az első szemináriumához, hogy rálépjen és rátaláljon arra az útra, amelyet az apja hagyott hátra. Meghívott engem, hogy vezessem az első lépéseket, vezessem azt a szemináriumot, amelyet Grúziában kezdett el. És egy új kihívást találtunk magunknak. 10 napig fogjuk kutatni a grúz fővárosnak a kiejtésének forrásait és lehetőségeit. Volt itt már Tbilisi, Tbilisi, Tbilisi. Most a legutolsó információ a Tbilisi. Szóval, amit még a fővárosról tudunk, hogy földrajzi körülmények veszik körül. Röviden. Persze ezt Livia sokkal bonyolultabban elmondta nekünk, de mégis. Как ты думаешь, как надо сказать Тбилиси? Тбилиси. Ну, чтоб было понятно всем. Тбилиси. Да. Окей. Хорошо. Хорошо. Я очень голодный. Пойдем. Da. Na, megyünk enni.
vannak ajándékok, mi is hoztunk ajándékot. Az ételek nagyon finomak, viszont vannak mellékhatások. A nőkön is. Például. Miről beszél? A Grúziában töltött 10 napról majd a szemináriumokon mesélek. Most térjünk vissza Budapestre, és nézzük, mit kell tenned, hogy tudd, ki vagy te. Egy fiatal srác megkérdezte tőlem, hogy lehet-e belőle híres fotós. Megkértem rá, hogy mutassa meg a fényképezőgépét. Nincs nálam a fényképezőgépem, felelte, egyáltalán mi köze van a kérdésnek ehhez. Semmi köze, de hogyha nincs nálad a fényképezőgép, akkor lehet belőled híres fotós, de nagyon minimális az esélye, hogy ez így lesz. Ha nem vagy felkészülve minden nap, minden pillanatban arra, hogy mi lesz belőled, akkor az esély sokkal kevesebb lesz. Hogy te híres fotós vagy sem, az attól függ, hogy felkészültél-e vagy sem arra, hogy az legyél. Az egyik jele az, hogy bármikor, bármi történik, minden nálad van ahhoz, hogy csináld azt, éld azt az életet, amit a jövőben szeretnél élni. Figyeld az életedet. Figyeld, hogy mit teszel nap mint nap, a hétköznapjaidat figyeld. Ne azokat a részeket figyeld meg, amikor valami különleges napod van, valami különleges eseményen veszel részt, és ott hogyan viselkedsz, hanem azt, amikor természetesen foglalkozol valamivel, természetesen viselkedsz. Ezek a pillanatok fogják elárulni azt, hogy valójában te ki vagy. Ha tudod, ki vagy, akkor meg fogod találni a saját utadat. Hogy mi a te utad? Nézd meg, hogy mi van nálad. Nézd meg, hogy mi az, amit akkor is csinálsz, ha a körülmények nem ideálisak arra, hogy azt csinálhassd. Ha észrevetted, ha felismerted, akkor már csak csinálnod kell, és legyél még inkább figyelmes. Meg fogod találni a te utadat, meg fogod találni a te életedet, azt az életet, amelyben nem a szabályok fognak téged vezérelni, hanem a lelkesedésed. A természetes lelkesedés, amely a szívedből fog fakadni. Tehát az első, hogy kérdezz magadtól, minden nap tegyél föl magadnak kérdéseket. Ne azt kérdezd meg, hogy mit csinálsz, hanem azt kérdezd meg, hogy miért csinálod. A második, figyeld meg magad, hogyan csinálod. Figyeld meg azt, hogy hogyan. Ugyanis, hogy mi a te utad, nem abban rejlik, hogy mit csinálsz, hanem abban, hogy hogyan csinálod. Így fogod megismerni magadat.